Johannes Hartl előadása a dicsőítésről. Ez egy sorozat lesz, aminek az a címe, hogy Énekelj. Egyszerűen. Így neveztem ezt az új sorozatot, Énekelj, és ezt a kicsit talán túlzó címet adtam neki, hogy a dicsőítés teológiája, kicsi teológiája. Az elején már fölmerül a kérdés, hogy mire ez az egész éneklés. Sokan kérdezik tőlünk itt is, ha ide jönnek az imádságházába, hogy miért ez a sok zene, és hogyha különösen a kereszténység modernebb formáit látod, a karizmatikus mozgalmat, látod, hogy sok a zene, és sokan kérdezik, hogy miért van ilyen fontos szerepe, miért van ennyire központban. És ez nagyon érdekes kérdés, hiszen ez nem magától értetődő a vallások között. Hogyha körülnézel a vallásokban, a legtöbb vallásban a zenének nincs ilyen nagy szerepe, mint a kereszténységben. Simán el lehet képzelni egy iszlám istentiszteletet zene nélkül. Annak a lényege a Korán recitálása, a Korán verseinek a felmondása és a meghajlások, vagy a buddhizmusban voltam egyszer egy buddhista istentiszteleten Sri Lankán, és az ilyesmi vagy csendes meditációból áll, vagy áldozatok bemutatásáról, áldozati ajándékok, virágok, vagy tömjén bemutatása. Egy Kendiben voltam egy nagyon érdekes istentiszteleten, szintén Sri Lankában, oda az emberek ennivalót hoztak ajándékba, méghozzá körét, 40 különböző fajta körét hoztak. Nekem ez tetszene, hogyha nálunk is így menne, hogy az Úr azt mondaná, hogy nekem tetsző istentisztelet az, hogy 40 különböző curryfajtát hoztok. Én nagyon szeretem az indiai konyhát, de nem így van nálunk. Ehelyett a kereszténység tulajdonképpen teljesen elképzelhetetlen éneklés nélkül. Kezdettől fogva a legkorábbi időszakban a keresztényektől már felmaradtak dalok, himnuszok, a legrégebbi dolgok, amik megmaradtak, a himnuszok, és ahogy az első évszázadok kolostoraiban imádkoztak, ott is ez volt a rend, meg volt szabva, hogy mikor mit énekelnek, de mindig énekeltek valamit. Megvannak ugye ezek a fix liturgiával működő egyházak, katolikus, görögkatolikus, ortodox. Az Isten tisztelet, ez egyszerűen hozzátartozik az éneklés a olvasmányok között mindenképpen. Aztán vannak a modern gyülekezetek és a kis egyházak, a szabad egyházak, de ott is nagyon fontos szerepe van a zenének. Ki kezdte ezt az egészet? Hogy kezdődött ez? Nem Jézus volt, aki elkezdte. Jézus nem nagyon beszélt az éneklésről. Sokkal hamarabb kezdődött, és nagyon érdekes ezt megnézni. A kezdeteken, az üdvösség történet kezdetén, ha Noét nézzük, Ábrahámot, vagy Mózest később, ott náluk még az egész zene és az éneklés még nem játszik nagy szerepet. De aztán Isten azt mondja ugye Mózesnak, hogy tehát elmondja Mózesnak, hogy képzeli, hogy hogyan szeretné, ha őt tisztelnék, és akkor jön ez az egész hosszú leírás, ami ma elég furcsa, hogy állatokat vágjanak le Isten tiszteletére, de soha nincs szó zenéről, meg éneklésről, áldozatokról van szó, meg parancsokról, amiket be kell tartani az embernek. Aztán egyszer csak jön egy ember, aki az egészet felborítja, és hogy hívják őt? Ő Dávid. És Dáviddal hirtelen egy revolúció, egy forradalom következik be, egy teljes átfordulása, átalakulása Izrael Isten tiszteletének, egy olyan megtérés vagy megváltozás, amelyet mi, keresztények, akik ugyanúgy Izrael istenében hiszünk ma, máig is ez szerint dicsőítünk, vagy szóval ez máig is hat ránk. Nevezzük ezt Dávid dicsőítő forradalmának. Egy kicsit hadd magyarázzam meg, vagy határozzam meg, mit is értek a dicsőítés alatt. Ez egy kicsit ilyen karizmatikus nyelvezet. A dicsőítés alatt először is azt értem, hogy Isten dicsőítik. Ez sem magától értetődő. Tehát ebben nem tartozik bele a csendes meditáció, nem tartozik bele az, hogy különböző fejtegetéseket
szövegeket olvasunk a teremtés mulandóságáról. Az se, amikor csak azért énekelünk, hogy valamit díszítsünk. Tehát az első dicsőítésben az a fontos, hogy Isten dicsérik. A másik, hogy az emberek együtt végzik. Harmadik pedig, hogy zenével, méghozzá egységben vagy egészen, tehát nem egy koncert formájában, ahol egy valaki énekel, a többiek meghallgatják. Ez is nagyon szép, nagyon fontos a keresztény művészet, de dicsőítés alatt azt értem, hogy mindegy, hogy milyen stílusban játszanak, elektromos gitáron vagy alpesi kürtön, fontos, hogy Isten dicsőítik, imádják, az emberek közösen teszik, és mindannyian együtt részt vennek benne. Tehát részt vesznek benne, ezt nevezem dicsőítésnek. És ma és az elkövetkezendő estéken erről fog beszélni, hogy ez miért olyan fontos. Tehát a jó Dávid, neki amúgy is megvan ez a zenei története, hiszen zenész volt először is, vagy az első dolog, amiről ismert volt, hogy jó zenész. Ismeritek a történetet Dáviddal meg Góliával, persze az is megvolt, hogy legyőzte Góliátot, de ez csak egy rövid szakasza az életének, ami azonban történik, elolvashatjátok a Bibliában, Sámuel első könyvében, hogy amikor Sault egy gonosz lélek gyötri, nem bír aludni, rémálmok gyötrik, akkor azt mondják az emberek, szükség lenne valakire, aki jól tud zenélni, akinek erre kenete van, és akkor hozzák Dávidot. És csodálatos, érdekes, hogy az a zene, amit Dávid játszik, megváltoztatja a szellemi, a spirituális légkört Saul körül. Aztán tudjuk, hogy Dávidnak menekülnie kell Saul elől, aztán meg később király lesz, és amikor király lesz, akkor történik valami hihetetlen érdekes dolog. Tehát Jeruzsálem királya lesz, most csak egy rövid vázlat erről a történetről. Tehát ott van, vagy ismerjük ugye Izraelben a szövetség ládáját, ahol Isten jelenléte lakozik. Ez egy hely. Ezt a ládát sajnos ellopták egy háborúban, elrabolták, és Dávid arra a gondolatra jut, hogy ő visszaszerzi ezt a szövetségládát. Ami nagyon érdekes, hogy elsőre talán nem is látszik, hogy milyen forradalmi, hogy ugye addig normálisan, vagy alaphelyzetben a szövetség ládája egy olyan sátorban volt, a szentek szentjében, amit Isten pontosan leírt Mózesnek, hogy hogyan legyen ott a hétkarú gyertyatartó, és ez az egész szentek szentje. Ez gyakorlatilag egy sátor volt, egy hordozható valami, ami érdekes, hogy amikor Dávid visszahozza a szövetség ládáját, nem ebbe a bizonyos sátorba teszi, hanem ehelyett, ahogy olvassuk Sámuel második könyvében Dávidról, hogy az Úr ládáját bevitték egy sátorba, a sátor közepére állították a helyére, abban a sátorban, amit Dávid a láda számára állítatott. Tehát ez nem az a bizonyos szövetség sátra, amit Mózes készítetett, hanem egyszerűen egy sátor. A másik, hogyan tisztelték az ő lakóhelyén Izrael istenét, áldozatok bemutatásával, bikák levágásával és a vért rá öntötték az oltára. Dávid azonban nem csinál semmi ilyesmit, ez egy botrány, egy forradalom. Azt mondja, hogy egészen másképp csináljuk. Hihetetlen merész, mert Dávid azt mondja, ez a Krónikák első könyvében olvasható, lesz egy csomó bibliai hely most, sajnos nem látom most tehát itt a videón nem lehet látni ezt a gyűjteményt, de majd megtaláljuk az igehelyeket, bocsánat. Tehát levitákat állít az Úr ládája elé, akiknek az a dolguk, hogy dicsőítsék, magasztalják Izrael istenét. Ez nagyon érdekes. Tehát Dávid azt mondja, én elhozom az Úr ládáját, a szövetség ládáját, de nem a korábbi környezetébe állítom föl, ebbe a szentek szentjébe, az áldozati szolgálatokkal, hanem
egy egészen sima sátorba, és énekeseket állítok oda a láda elé, akik zenélniük kell. És Dávid tudatosan mondja, dicsőítsétek és magasztaljátok Istent, és ez egy szolgálat. Nem azt mondja, hogy ha kedved van, akkor az Úrnak énekelni, akkor menj be oda. Azt sem mondja, hogy figyeljetek, rendezünk itt találkozókat, és akkor a találkozók díszítésére, hogy a fiatalokat is elérjük, meg őket is megszólítsuk, énekelünk is. Szolgálatnak nevezi az éneklést. Azt mondja, hogy itt vagytok, itt vannak a hangszereitek, bejöttök ide a sátorba, és az a munkátok, az a szolgálatotok, hogy Isten számára zenéjetek, Istennek zenéjetek. Tehát ez az a környezet, amelyben Isten szemlátomást jól érzi magát. Mert Dávid, és ez egy nagyon fontos pont, ez az első fontos pont, amit föl is írok, hogy Dávid kapott Istentől egy kinyilatkoztatást elsőként, ezt a küldetést, vagy ezt a ráérzést, hogy Isten szereti a zenét, Isten szereti a dicsőítést. Ez nagyon érdekes kérdés, hogy Dávid hogy jött erre rá. Majd mindjárt megválaszolom. Tehát Dávid azt mondta, hogy szép dolog ez a sok áldozat, de én tudom, hogy mi az, amiben Isten igazán jól érzi magát. Mint amikor ismersz valakit jól, és tudom, hogy mi kell neked, hogy jól érezd magad, egy jó kis puha takaró, egy jó forró tea, és ne legyen túl világos, hanem inkább gyertyafény. Tudom, hogy neked mi tetszik, hogy működsz, vagy hogy ketyegsz. És Dávid tudja, hogy Isten szereti a zenét, zenészek kellenek, akik dicsőítik őt, ezt szereti. Hogy jön erre a gondolatra Dávid? Honnan ez az ötlete? Van egy sereg zsoltár, amiket Dávid írt, és ezekben a zsoltárokban sok minden olvasható, vagy sok minden kirajzolódik arról, hogy ő hogy ismerte Istent, tehát Dávid teológiájáról. Például azt mondja az egyik zsoltárban, Istent beszélteti, hogy Isten azt mondja az 50. zsoltárban, ha éhes lennék, nem kellene neked szólnom, mert enyém a világ és mindaz, ami betölti. Talán bizony megegyem a bikák húsát, és megigyam a bakok vérét. A dicsőítést hozzátok áldozatul az Úrnak, az Istennek, és tartsátok be a fogadalmaitokat, és ha a szükség idején hozzám kiáltasz, megmentelek, és te dicsőíteni fogsz engem. Nagyon érdekes, ezt mondja az Úr. Tehát az áldozati szolgálatot Isten rendelte el, nem volt benne semmi rossz, de olyan, mintha Dávid a törvény mögött meghallotta, vagy megsejtette volna Isten szívverését, és azt mondta, hogy végső soron, hiszen nem iszod a bakok vérét, meg a bikák vérét. Tulajdonképpen nem ez az igazi pont. A te szíved vágya valami más. És Dávid kimondja, Isten arra vágyik, hogy imádják és dicsőítsék és tiszteljék zenével, és minden egyébben, amit még ír a dicsőítésről, aki az áldozat, a dicsőítés áldozatát mutatja be nekem, az tisztel engem. Tehát nem bikát, hanem egy dalt, azt tisztel engem. Ez nagyon érdekes, hogy a 69. Zsoltár, még sok helyet idézhetnénk. A 31. annyira szép, dicsérni akarom Isten, mert ez jobban tetszik Istennek, mint egy bika. Tehát Istennek nincs semmi kifogása a bikák ellen, de egy ének még jobban tetszik neki. Ezt nagyon kedvesnek találom. Tehát Dávid, ahogy is mondjuk, van egy felismerés, egy víziója arról, hogy milyen nagy jelentősége van a dicsőítésnek, és tényleg meg is valósítja. Méghozzá tudjuk, hogy ő maga is egy dicsőítő. Tudjuk a zsoltárokból, ahol azt mondja, hogy reggel ott állok a te házadban, és énekelek neked hajnalban. Tehát Dávid királyként, reggelenként elővette a gitárját, és azt mondta, most énekelek az Úrnak. Így kell ezt elképzelni a zsoltárai alapján. Szálljon fel hozzád az én imám, mint a tömjén füstje.
és valami, amit nagyon eredetinek és szinte viccesnek találok. Dávid nem csak azt mondta, hogy ez Istennek tetszeni fog, mert szereti a dicsőítést, hanem tényleg aktívan berendezte, vagy installálta a dicsőítést, kitalálta. Még egyszer a Krónikák könyvéből, a papok és a leviták hangszereken zenéltek, és ezeket a hangszereket Dávid király készítette az Isten dicséretére, és amíg a zenészek dicsítették Istent, a papok fújták a kürtöket, és egész Izrael részt vett benne. Tehát ez egy nagyon érdekes dolog, amit itt kimond. Az első, ami világos ebből, hogy Dávid készített hangszereket készített, amikről eddig soha nem volt szó úgy, mint az Isten dicsőítés eszközéről. Új hangszereket, mert azt mondja, hogy itt szép zene kell, és nem egy összevisszaság volt, hanem mint egy liturgia, megvan a rendje, a leviták, Dávid dicsőítő énekét, nyilván a zsoltárokat énekelték, hiszen ez volt Dávid dicsőítése, ezeket játsszák, közben a papok fújják a trombitákat, tehát együtt van a szóbeli és az énekes dicsőítés, a zenés, és egész Izrael részt vesz benne. Tehát a leviták vezetik a dicsőítést, de egész Izrael bekapcsolódhatott. És amit nagyon-nagyon meglepőnek találok, hogy Dávid tényleg investál a népébe, beruház a nemzetébe, hogy fölszerelje őket dicsőítéssel. Tudjátok, van egy kérdésem, tudjátok, hogy hány zsoltárt írt Dávid saját maga? Meglehetősen sokat, nem azt mondom, hogy a nagyobb részét, de nagyon sokat, azt hiszem az egyharmadát, amiket ő maga írt, tehát tényleg nagyon sok dicsőítő dalt írt, Dávid dalokat is ír, tehát hangszereket készített és dalokat ír. És azt is olvassuk, sőt, még azt is olvassuk, hogy kifejezetten megtanítja a levitáknak ezeket a dalokat. Én azt mondja, írtam egy új dalt, és így énekelj. Ezt énekeld az Úrnak. Ezen túlmenően, és ezt is nagyon viccesnek találom. Összegyűjtöttem egy csomó igehelyet, amelyből kiderül, hogy Dávid a népét tudatosan, és a munkatársait tudatosan edzette a dicsőítésben. Nem egyszerűen mondta, hogy énekeltek, hanem nagyon konkrét utasításokat ad, hogy hogyan énekeljenek, és mit énekeljenek. Utasításokat ad. Tehát, és majd erről is még hallunk, hogy miért. Mik ezek az utasítások? Össze van gyűjtve az igehelyeknek a listája. Ezt nem tudom, hogy meg lehet-e majd szerezni. Azt mondja, újongva, örömmel énekeljetek az Úrnak, hangosan játszatok a hangszereiteken. Hajrá! Erőteljesen, és azt rendeli el, hogy emlékeztessétek az Urat, idézzétek fel a nagy tetteit, amiket cselekedett, emlékezzetek rá. Dicsőítsétek és magasztaljátok. Nem azt mondja, hogy akármit énekeljetek, hanem adjatok hálát az Úrnak. A csodáit idézzétek fel, dicsérjétek őt. Azt mondja, megírja a zsoltárokat, hogy azért írja meg a zsoltárokat, hogy ezeket énekeljék az Úr előtt az énekesek. És azt mondja, újongjanak és örvendjenek. Tele örömmel, karizmatikus rendezvényeken sokan, hogyha csak egy kívülről betévednek, úgy érzik, hogy túlzott ez a nagy újongás. Hogyha kezdődik a világbajnokság, akkor senki nem lepődik meg azon, hogy mindenki ordibál, meg újong, meg hújogat, pedig csak egy labdáról van szó, de az, amikor Istennek újongunk, azon megütköznek. Tehát ez a legnormálisabb dolog. Az, hogy bemegy egy labda kuba, azon teljesen normális, ha újonganak. De a legbiblikusabb, a legőskeresztényebb, a legnormálisabb dolog. Isten előtt újongani. Nem kell bocsánatot kérnünk, vagy semmi magyarázkodni valunk nincs. El is értünk a következő ponthoz. Kifejezetten ezt is mondja Dávid, hogy tapsoljanak. Sokan vannak, akiknek ez egy kicsit ilyen fura, tehát gátlásaik vannak a tapsolással szemben. Azt mondja Dávid, hogy
kiáltsatok az Úrhoz hangosan, és kifejezetten felhívja a zsoltárokban a táncra is az embereket. Ez van, akinek jobban fekszik, van, akinek kevésbé, de teljesen bibliai, és mélységesen bibliai az is, hogy emeljétek Isten dicsőítésére, emeljétek fel a kezeteket. Vannak, akiket ez zavar, ez a tapsolás, meg kezünk kitárása, és sokan azt mondják, hogy ha nem így érzem, akkor ez ilyen farizeusi dolog lenne, hogyha úgy csinálnám, akkor ez csak külsőség lenne, hogyha nem érzem. És ez józanabbul hangzik, mint amennyire az, mert ez tulajdonképpen azt jelenti, hogy a saját dicsőítő hozzáállásomat az érzéseimtől teszem függővé. És ez annyira nem bölcs dolog, mert az érzéseim nagyon fontos része az életednek, de ne ezek irányítsák az Istennel való kapcsolatodat, mert ezek annyi mindentől függnek, a kapcsolataitól, más emberektől, de az éhségtől, a szomjúságtól, a fizikai állapotottól. Tehát nem bölcs dolog csak az érzéseimre hagyatkozni, hanem ha azt mondja az Úr, emeld föl a kezed és tapsolj, akkor tedd meg. Mindegy, hogy milyen az idő, és mindegy, hogy milyen hangulatban vagyok. Igenis, ez bölcs dolog, ez nem farizeusi dolog, hanem egyszerűen csak azt jelenti, hogy engedem, hogy az igazság és a szellemi valóság, a spirituális valóságra jobban hallgatok, mint a saját emésztésemre, nagyon koromban mondva. Továbbiakban Dávid azt is mondja, azt is utasításba adja a levitáknak, hogy boruljatok le, vessétek a földre magatokat. Nem is állandóan, de ez is egy bibliai, teljesen bibliai, vagy biblián alapuló dolog. Fölemelni az Úr nevét és az Urat keresni, magasztalni az ő nevét. Tehát Dávid nagyon konkrét utasításokat ad arra, hogy hogyan nézzen ki a dicsőítés. Ami engem még nagyon megindít, hogy Dávid tényleg struktúrát ad. Nem akarom nagyon részletezni, erről majd lesz egy másik sorozatban szó, vagy van, de nagyon megszervezi, és erről fejezetek szólnak a Szentírásban, pontosan megszervezi a Krónikák első könyvében 16. könyvtől, vagy fejezetől egészen a 16. fejezetnek egy csomó verse erről szól, a Krónikák első könyvében, hogy legyen megszervezve az egész szolgálat, és ott vannak sorba az énekesek, a kapuőrök és a leviták név szerint felsorolva. Minek ez az egész benne? Egyetlen egy okból, egy nagyon egyszerű okból, hogyha mi azt gondolnánk, hogy az, amit mi itt csinálunk az imádságházában, a legfontosabb dolog a világon, és meg kell maradjon az utókor számára, akkor ezt a tervezést, hogy mikor ki jön imádkozni, és kinek hányra kell ideérnie, ezt mind levásolnánk, és leírnánk, és ezzel is bizonyítanánk az utókor számára, hogy ez nekünk nagyon fontos volt. És pontosan ez van. Mi úgy nevezzük, hogy az őrség beosztása itt az imádságházában, és pontosan ez van itt leírva. Gyakorlatilag az a lista, hogy ki mikor imádkozik, és ez benne van a Krónikák könyvében, hogy mikor melyik kapuőr, melyik hangszeren kicsoda játszik, ki áll kapuőrséget, melyik családban, szolgálatban. Ez benne van a Bibliában. És miért? Azért, mert fontos, nyilván fontos. Nyilvánvaló, hogy ennek prioritása van. Fontosnak tartották, tényleg sok pénzbe került, komolyan vették. És éjjel-nappal volt ott valaki, és igazi, komoly szervezet volt. És Dávidnak az volt a határozott utasítás, hogy éjjel-nappal szakadatlanul folyjon a dicsőítés. Nincs benne nyilván az, illetve nincs benne explicit az, hogy 24 óra, de nagyon valószínű, hogy így van, mert 12 műszak van gyakorlatilag. Tehát gyakorlatilag úgy van beosztva, mint az őrállóknak az ideje. Tehát ebből logikusan következik, hogy az éjszaka is le volt fedve. Éjjel-nappal folyt a dicsőítés. Ez derül ki ezekből a táblázatokból.
most jön a nagy kérdés, hogy jutott ez az egész Dávid eszébe, hiszen ilyen azelőtt egyáltalán nem volt. Szó sincs róla a Bibliában, hogy jött neki ez a gondolat. És ami ebben a különös, hogy Dávidról azt olvassuk, amit először olvasunk róla, hogy ő egy olyan férfi volt, Isten szíve szerinti férfi volt. Tehát egy olyan valaki, aki közel állt Istenhez, jól ismerte Isten szívét. Azt kell mondjam, hogy ez nagyon súlyos kijelentés, nagyon komoly, nagyon fontos kijelentés, nagyon kevés emberről mondja ezt a Biblia. Tehát, hogyha azon gondolkozol, hogy juthatott az eszébe, és hogy jött erre a gondolatra, hogy ilyen dicsőítést szervezzen a szövetség ládája körül, tehát egy ilyen atmoszférát teremtsen, ahol éjjel-nappal énekelnek. Hogyha most nyomozást indítunk, akkor Dávid Zsoltáraiban egy különleges dologra bukkanhatunk. Tehát ha azt próbáljuk kinyomozni, hogy honnan jött ez az egész kezdeményezése, és nagyon érdekes kijelentéseket találhatunk a Zsoltárokban. Például az 5. Zsoltárban mindjárt az elején, ott pedig azt mondja Dávid, jóságodból beléphetek a te házadba, és leborulhatok előtted szent templomodban. És ez nagyon szép. Az egyetlen egy gond ezzel, hogy akkor még nem volt templom, amikor Dávid ezt írta, hiszen a templomot Salamon építette csak. És akkor hűha, Dávid már erről beszél. De hogyha utána nézünk az eredeti héber szövegben, hogy mi áll itt a templom szó helyett, van ugye az a templom, amit Salamon épített, ennek a neve héberül Miktás, a szentély. Itt azonban nem ez a szó áll, Hékol, ez pedig palotát jelent, egy királyi palotát. Klasszikusan a királyoknak van ilyen építményük, ahol Dávidnak a trónja áll, az a Hékol. És Dávid gyakorlatilag azt mondja, hogy uram, bemehetek a te házadba, bejöhetek a tróntermedbe, nem földi templomról beszél. Hűha! Akkor miről beszél? Nem olyan nehéz, hiszen egy csomó más olyan vers van, amiből világos, hogy Dávid nyilvánvalóan olyan helyekre juthatott be, ahova nekünk nem túl sok bejárásunk van. Tehát a 16. Zsoltár végén például, ahol azt mondja, hogy az élet útjára tanítasz engem, színed előtt az öröm teljessége, jobbodon a gyönyörűség mind örökké. Mind örökké. Nyilván tudta, hogy milyen Isten színe előtt lenni, vagy milyen az a hely. A 17. Zsoltárban is. Ám én igazságban meglátom színedet, és arcot fog betölteni, ha fölébredek. Mintha azt mondaná, hogy Úr, nagyon rosszul vagyok, megint látnom kell Istent. Hű. És nagyon nagy bizalommal beszél. Azt mondja, hogy igen, most, hogy ezt mennyire vizuálisan képzeljük el, az egy másik kérdés, de azt mondja, hogy bejárásom van oda valamilyen módon, ahol Isten lakozik. A 26. Zsoltárban, a 8. versben például azt mondja, szeretem lakóhelyedet. A 6. Zsoltár, szeretem házadnak táját, a sátrat, ahol dicsőséget honol. A helyet, mondja a németben, nem volt még akkor a templom, de Jézus arról beszél, arról a helyről, ahol Isten dicsősége lakozik, és ő ott annyira szeret lenni. Tehát otthon volt Isten dicsőségének helyén. Martin Buber, egy zsidó filozófus, olyan szépen beszél erről a helyről, erről az igehelyről, 26. Zsoltáról. Úgy fordítja, szeretem a házad védelmét, oltalmát, és szeretem azt a helyet, ahol a te dicsőséged lakozik, te ragyogásod lakozik. Tehát Dávidnak volt betekintése, volt egy víziója, és valamit felismert arról, hogy mit jelent a dicsőítés az égben, tehát a mennyben, hogy megy a dicsőítés. Mondjuk inkább úgy, hogy Isten tróntermében. Tehát ez az én tézisem, amit eddig kifejtettem, hogy Dávid nyilván betekinthetett arra a helyre, ahol Isten lakozik, a mennyei palotába. És most jönnek a következtetések. 22. Zsoltár, szintén Dávid Zsoltára,
És itt azt mondja, Istenem, te szent vagy, Izrael dicsőítésében lakozol. És ez nem azt jelenti, hogy Izrael dicsőít téged, te pedig néhány emelettel följebb laksz, hanem ez a héber szövegben úgy jelenik meg, hogy te belakod Izrael dicsőítését. Tehát Izrael népe, Isten népe dicsőít, és ez az a hely, ahol Isten lakozik. Tehát Isten abban a légkörben lakozik, ami a dicsőítés légköre, mintha Isten belakná a dicsőítést. És ez csak akkor különös az elképzelés, hogyha az eget és Isten tróntermét valamit tőlünk távol levő, messze levő dolgokként képzeljük el, és ez így természetes. Nekünk embereknek ugye azt gondoljuk, hogy itt van a föld, ahol a fákon gyümölcsök nőnek, ahol autóval járkálunk, meg kell javítani az autót, ki kell dobni a szemetet, és ha meghalok, akkor talán eljutok az égbe. De az írásban soha sehol semmi nem támadja alá ezt a nagy kettősséget, ezt a nagy elválasztást, eltávolítását ennek a két dolognak. Most nincs rá időm, de a igehelyekből bizonyíthatnánk, hogy az ég, a menny, az nagyon is közel van hozzánk. Például, hogyha lenne most a fejeden egy infrakamera, akkor csak más részeit látnád a valóságnak, mint amiket most tudsz látni. Nem kéne elmenned valahova máshová, egy másik planétára, egy másik bolygóra, hogy meglásd itt a meleg, a hőeloszlást, hanem csak föl kéne tenned ezt a szemüveget, és azt látnád hirtelen, amit addig nem láttál. Amikor az emberek betekintettek a Mennyországba bárki, bárhol, az is ugyanígy történt. Olvasunk János evangélistáról, aki Patmos szigetén imádkozik, és egyszer csak lélekben, ez nem egy asztrál utazás, nem arról van szó, hogy lovon utazik, vagy angyalok ragadják el, és fölmegy a mennybe, és akkor valami nagy kapuk kinyílnak előtte, fölmegy az égbe, hanem azt mondja, hogy szellemben, lélekben egyszer csak ott voltam, és akkor az egy pillanat alatt történik. Tehát a mennyei valóság nincs távol, hanem csak a testi szemeink számára nem látható. De ez nem az ég problémája, mert hogy az ég olyan ködbe burkolózna, hanem a mi gyenge szemünknek a hibája. A radioaktivitást se látjuk, akkor hogy gondoljuk, hogy az ég, a menny ne lenne valóság azért, mert nem látjuk, hiszen a legtöbb dolgot nem látjuk. A demokráciát sem látjuk, a másik ember érzéseit sem látjuk, a radioaktivitást vagy a gravitációt sem látjuk, de meglehetősen reálisak, ha tapasztalatot szerzünk róluk. Tehát az ég az a hely, ahol Isten lakozik, a menny, és Dávid arra következtetésre jut, hogy a dicsőítés az a hely, ahol lakozik Isten. Menjünk tovább, most már nem Dávidnál, hanem másik könyvekben. Van a Bibliában egy könyv, amely különleges módon, jobban, mint az összes többi, betekintést nyújt a mennyei trónterembe, ahol Isten lakozik, és sokan közületek nyilván olvastátok meg, vagy hallottatok, hogy János jelenései komplikáltak és nehéz olvasmány, de különösen egy részre szeretném fölhívni a figyelmeteket, amit nem mindig veszünk észre, vagy nem könnyen veszünk észre. A 4. fejezetben az János apostol betekintést kap abba a trónterembe, a mennyei trónterembe, ahol Isten lakozik, tehát arra a helyre. Néhány részletet szeretnék megmutatni, hogy mi történik ott. Itt 4 élőlényről olvasunk. Ez egy nagyon általános kifejezés, de csak annyit tud, hogy élnek, és ami lényeg, de hogy milyenek voltak, nagyon furán néznek ki, ugye rengeteg szemük, szárnyuk van, meg stb. De ami érdekes az, hogy mit tesznek, mi a fő tevékenységük. 4. fejezet 8. versében ezt olvassuk, hogy mind a 4 lénynek, ugye 6 szárnya volt, minden irányba személy, nem nyugszanak se éjjel, se nappal, tehát 7x24, és azt kiáltják, szent, szent, szent az Úr, aki volt, aki van, és aki eljövendő. Tehát ez jelenti, hogy Isten a dicsőítésben lakozik, és a mennyben
24 órás dicsőítés folyik. Ez a 24/7, ez nyilván az éjjel-nappal a szakadatlannak egy modern kifejezése. Menjünk tovább, mit tudunk még az égről és a mennyről és a mennyei dicsőítésről, mit tudhatunk még meg. Was wir über den Himmel und über den himmlischen Lobpreis erfahren können. Mi van még a mennyben? Ezt olvassuk egy fejezettel később, hogy nem csak dicsőítés van, hanem pontosabban, amikor a bárány átveszi a könyvet, a 4 élőlény és a 24 vén leborul a bárány előtt. Mindannyiuknak hárfája volt, és tömjénel tere aranycsészéje. Ezek a szentek imádságai. Új éneket énekeltek, méltó vagy, hogy átvedd a könyvet és feltörd a pecsétjeit, mert megöltek és véreddel megváltottad az embereket Istennek, minden nyelvből, népből és nemzetből. És utána azt mondja, hogy uralkodni fognak a földön. Tehát azt tudjuk meg ebből a bibliai részből, ez a Jelenések könyve 5. fejezete, azt tudjuk meg a 9. versből, hogy az égben nem csupán dicsőítés uralkodik, hanem van zene. Nem tudom, hogy milyenek hogy is mondjam, a elképzelését, milyen kép él benned a mennyről. A bajorok, a müncheniek, mondjuk azt képzelik, hogy ott sok finom fehér kolbász van, nem tudom, nyilván. Tehát mindenkinek mások az elképzelései, lehet, hogy nagy fénybirodalmat képzelünk, lehetséges. De amit egészen biztosan megtudhatunk Isten szavából, tehát amit ténylegesen bibliailag hitelesített, az az, hogy a mennyben van zene. Hát a mennyben dicsőítés van és zene. Hangszerekkel ráadásul, és énekléssel. A poén, és nem erre akarok kiukadni, de azért egy nagyon érdekes poén, hogy ami itt a Földön történik, dicsőítés és imádkozás, ez hihetetlen szorosan összekapcsolódik ebben a képben, itt a Jelenések könyvében. Ezekkel a kis aranycsészékkel, amikben a tömjén van. Tehát szentek imádsága, vannak szentek a mennyben is, de a Földön is, tehát a földi szentek imádsága is van ezekben a csészékben. Tehát a dicsőítés és az imádság, amit mi itt a Földön végzünk, az a része a mennyei liturgiának. Ez azért nagyon erős dolog. János azt mondja, hogy odafönt éppen egy nagy imatalálkozó van, és azt mondja, hogy mindenki leborul és zenél, de az a tömjén, amit hoznak, azok a ti imádságaitok. A 4 lény azt mondja, hoztunk neked még valamit a földről. Itt van, nézd, a földi dicsőítés illatozik. Tömjén, ami felszáll az Isten, pontosan ez történik, ezt írja le. És a mennyben is van zene. Akkor most a kérdés, mikor kezdték? Ott az égben. Elég régen már, igaz? Ami az egyetlen észszerű következtetés, a zene, a zenét a mennyei trónteremben találták ki arra, hogy dicsőítésre használják a mennyországban, a mennyei trónteremben. Ez az eredete a dicsőítésnek és zenének. Nem az emberek kezdtek gondolkozni azon, hogy milyen is a ritmus, hogy működik, vagy ők próbálkoztak különböző hangokkal, meg hangszerekkel, hanem az emberek csak felfedeztek valamit, ami már meg volt teremtve, és aminek már megvolt a funkciója, amit már használtak az örökkévalóságban, a mennyei trónteremben. Mi azt mondjuk, hogy csak nekünk, embereknek van zenéjük, az állatoknak nincs. Csak mi emberek ismerjük és értékeljük a zenét. Tudod miért? Azért, mert Isten szereti a zenét, és mert Isten alkotott bennünket az ő képére és hasonlatosságára. Nincs kultúra zene nélkül. Nincsen emberi kultúra zene nélkül. Van emberi kultúra, hát nyelv nélkül nem. Írott irodalom nélkül van.
írott nyelv nélkül. Vannak olyan kultúrák, akik nem jöttek rá a kerékre, de nincs olyan emberi kultúra, amelyben nem lenne zene. Mond ez nekünk valamit? Igen, mond. Mond valamit arról a mélységes lényegéről az embernek, amit az Istentől kapott. Mert ugyanaz az ember, aki az embert teremtette, Ádámot és Évát teremtette, ugyanez az Isten egy olyan atmoszférában lakozik, egy olyan környezetben lakozik, amely a dicsőítés. Még odáig is elmehetnénk, és ez nem abszurd, ha azt mondjuk, hogy az a hely, amelybe itt bepillantunk, az nem egyszerűen Isten nappalia, ahol jól érzi magát, az is, de ez az a hely, ahol a trónusa áll, tehát ez az ő főhadiszállása, ahonnan irányít. Isten főhadiszállása egy dicsőítő találkozó. Na, álljunk meg egy pillanatra. Lehetne egy könyvtár is. Lehetne egy vár, ahol harcol az ellenségei ellen. De Isten főhadiszállása, ezt most fel is írja, egy dicsőítő találkozó. Összejövetel. Ne értsetek félre. Minden aspektusa a keresztény ima életnek, az Isten tisztelet, az egyéni ima, mindnek megvan a helye. De nagyon világosan és kifejezetten akarom mondani, hogy ott énekelnek és dicsőítik Istent, és ez nem véletlen. Nem körbeülnek és meditálnak. Akármennyire nagyra becsülöm is a meditációt, de itt kifejezetten azt mondja, hogy énekelnek, és ez az a hely, ahonnan Isten kiárasztja az ő uralmát. Ez nagyon-nagyon fontos, jelentőségteljes, meg kell jegyeznünk. Ha tovább olvasunk, ugyanez a Jelenések 7. fejezet 11. Az angyalok mind a trón, a vének és a 4 élőlény körül álltak, arcra borultak a trón előtt, és imádták az Istent. Ez az atmoszféra, ez a légkör Isten a trónusa körül, ez az imádás, a zene, a dicsőítés légköre, az imádság légköre. 11. fejezet is, a trónuson ülő vének leborulnak, és imádják Istent. És ugyanilyeneket találunk sorra, stb. Most ugranék egyet, és néztük Dávidnak ezt a dicsőítő revolúciót, forradalmát. Miért? Azért tette ezt, mert a mennyben nagyon sok a dicsőítés. Most ugorjunk egy nagyot az időben, és most nem a múltról akarok beszélni, hanem a jövőről. Olyan kicsit pongyola kérdésben, megfogalmazásban, mennyire fontos nekünk a zene? Ugye az előbb beszéltem róla, hogy nincsen olyan kultúra, amiben ne lenne zene, tehát igen, nagyon fontos. Egy kérdés. Szerintetek az idő múltával fontosabb, vagy kevésbé fontos lesz a zene az emberek szemén? Én azt állítom, hogy fontosabb lesz, egyre fontosabb, és mindjárt meg is mutatom, hogy miért. Először is mit gondoltok, mennyi pénzt adnak ki az emberek világszerte a zenére? Tehát nem a hangszerekre, amiket az ember maga készít, hanem letöltendő zenék, CD vásárlás. Tehát amikor megveszik a zenét, amit hallgatnak. Mit gondoltok? 20 Milliarden US-Dollar. 20 milliárd USA dollár évente. 1,5 Milliarden Euro. Németországban 1,5 milliárd euró. Ez csak az a zene, amiért pénzt adnak, tehát itt még szó nincs arról, hogy egy csomó országban sehol nem is vásárolnak, mert maguk zenélnek, nincs benne az összes illegális letöltés, meg amit a YouTube-on hallgatsz, tehát amiért pénzt adnak. 20
milliárd $100. Az évvel ezelőtt, ha zenélni akartál, vagy zenére vágytál, akkor vagy neked kell zenélni, vagy el kellett menni valahova, ahol zenéltek. És 100 évvel ezelőtt történt ez, hogy egyszer csak a zene hozzáférhetővé vált. Először még egy kicsit recsegős volt, ugye egy ilyen viasz hengerre, vagy egy ilyen régi lemezre, gramofon lemezre elég kevés fért rá, de mégis csak akkor történt, hogy a háztartásokba a zene úgy bejöhetett, hogy lehetett ugyanazt a zenét többször is meghallgatni. Annak ellenére, hogy maga a zenekar nem volt ott. Tehát régebben esetleg egyszer elmentél egy koncertre, és meghallgattad őket, de most többször ugyanazt meg lehetett hallgatni. Jöttek a lemezjátszók, a gramofonok, aztán a komolyabb lemezjátszók, meg a többi. Úgy gondolom, hogy ez is egy jelentős jele az időknek, hogy az utóbbi 10 évben, nézzük meg, mi történik szellemileg, spirituálisan, kb. 10-15 éve egy új helyzet állt elő, ami ennek köszönhető, ennek az eszköznek, hogy persze nekem is volt fiatal koromban Walkmanem, ma már sokat érne valószínűleg a retro értéke miatt. Egy kazettát ugye bele lehetett tenni, azt is meg kellett fordítani, és akkor volt rajta a 10 kazettát magaddal vinni, ahhoz már egy komoly táska kellett. És akkor mondjuk volt már 80 nóta, de már egy sereg kazetta kellett hozzá. És most pedig egy ilyen kis kütyűn 40 000 dal van rajta. Egész életedben is fáradtságosan tudnád végighallgatni, szóval tényleg rengeteg zene fér rá. És ez elfér a mellény zsebedben, és olyan időben élünk, olyan korban élünk, amilyen még soha ezelőtt nem létezett. Bemész bármelyik boltba, és mindenhol zene szól, minden reklámban zenét hallgatsz. Ha kimész egy peronra, akár villamos, akár metró, alig találsz olyan fiatalt, akinek ne lenne valami a fülében, egy fülhallgató. Tehát még soha nem éltünk ilyen kultúrában, amely többet, vagy amelyik jobban át lett volna itatva a zenével, mint mi ma. Ugyanakkor azt is világosan látnunk kell, hogy mit tesz a zene, és mi az, amire képes. Mit mondanátok, hogy mit tesz a zene, és mire képes a zene? Igen, először is megérint, más módon érinti meg az érzelmeinket, mint egy szó, mint csak egyszerűen a szó. Pozitív és negatív értelemben egyaránt. Ugyanakkor az is feltűnő, hogy az emberek arról énekelnek, ami nekik a legfontosabb. Hogyha a dalokat írsz, és éppen friss szerelmes vagy, akkor nyilván nem kell inspirációért harcolnod, csak úgy ömlik belőled az, amivel tele van a szíved. Amivel a szív tele van, arról énekel a száj. Ezért nagyon árulkodó, hogy miről énekel a mai korunk zenéje. Nem tudom, hogy ismeritek ezt a zenei irányzatot, ez a hip-hop irányzat. Rengetegszer a pénzről van szó, hogy vastag arany láncokról, és hú, mennyi pénzről énekelnek sokszor. Ez az Istenük. És a legtöbb dal valószínűleg a szerelemről, a szeretet kapcsolatról szól, mert az emberi szeretet, emberi szerelem a legszebb és a legméltóbb dolog, amiről írhatunk, azt hiszem, de érezhetjük a mi világunkban már, hogy a legszebb és a legcsodálatosabb az emberi szerelem. Mert nem ismernek mást. És ez a legfontosabb számukra. Lehetünk keményebbek is. Mondhatjuk úgy is, hogy ami az Istened, arról énekelsz. Nem vagyok annak az elméletnek a képviselője, hogy minden zenének jámbornak kell lenni, és minden zenébe valami nagy üzenetet kell tenni. De azért az igaz, hogy amiről a legtöbbet énekelsz, amiről egy művész a legtöbbet énekel, az, amivel tele van a szíve. Végsősorban, amit imád a szívében.
Tehát a zene az imádásnak a lelkületéből fakad, és ezt is eredményezi, hogy a fókuszt, az összpontosításodat irányítja valamire, ami fontos, és ez nem csak a fejedben, hanem az egész érzelmeidet átjárja. Igen, tényleg így van. Hallasz egy dalt, igen, akkor benned is előjön ugyanaz az érzés, igen, menjünk, csináljuk, mert ez nem kell, hogy ez negatív legyen, de ez a zene, mondjuk egy ilyen sportra biztató zene, az felbuzdít téged is. Vagy beülnek a Wagner operára, és megragadja őket. Az egész szimbolika, az egész érzelmi világ. Miért mesélem el mindezt? Azért mesélem, mert minden nagy ideológia a világban, negatív és pozitív értelemben is használta, vagy negatív és pozitív ideológiák használták a zenét. A megújulási mozgalmak is, mind zenei mozgalmak is voltak. Ahol a Szentlélek valami újat kezdett az egyház történetben, mindig új zene is jött ezzel. És ez az új zene, ez az embert, most lerajzolok egy emberkét, ez egy imádkozó pálcika emberke, fölfele néz. Ezt teheti veled. A zene igazából ráirányítja a figyelmedet, a szemedet valamire, és a dicsőítő, az imádó mozgalmak ilyen zenét hoztak, de minden negatív, minden gonosz, minden totalitárius mozgalom is ugyanígy megteremtette a maga zenéjét, csak ezt elég gyorsan elfelejtjük. Az egész mozgalom, amit visszanézve nácizmusnak nevezünk, mélységesen zenei vagy muzikális mozgalom volt. Nincsenek már ezek a tanúk köztünk, de én még ismertem sok olyat, akik el tudtak mesélni, milyen hangulat volt, és milyenek voltak a dalok, amikor föl a zászlókat és zárt sorokban masírozunk. Nem csak, hogy megvolt a megfelelő zene, hanem megvolt hozzá a technológia is. Hitler úgy gyakorlatilag azzal szilárdította meg a hatalmát, hogy mindenki kapott egy kis rádiót, egy vevőkészüléket, és ezáltal elérte az embereket, és ezt biztosította mindenkinek. És a zene is jött ugyanebből, nem csak a Führer beszédei ezekből a rádiókból. És voltak a nagy parádék, tele zenével, ritmussal, dalokkal. Ebből élt ez a mozgalom. A náciknak megvolt a saját, az NSDAP-nek megvolt a saját énekeskönyve, és voltak hatalmas dicsőítő alkalmaik, ahol a pártot dicsőítették, és a Führer. De ez itt nem politikai rendezvény, vagy dicsőítő alkalom. Egy fénydómban, akik megértették, mit jelent Isten tisztelni. Most miért is mesélek mindenről? Össze akarom rakni most a puzzle darabjait. Tehát a zene képes az embert egészében megszólítani. Ez az egyik. A másik, olyan korban élünk, amely jobban, mint valaha, és egyre növekvő mértékben, tehát nem csökkenő, hanem egyre növekvő mértékben zenétől átítatott muzikális kor, és harmadszor azt látjuk, hogy a zene egyfelől benne van az a potenciális Isten dicsőítse, másrészt viszont benne van az a potenciális lehetőség is, hogy a negatív dolgokért lelkesítsen föl. Szeretnék egy kicsit kitekinteni abba, amit a Biblia elmond arról, hogy az egyes korszakokban mi fog történni, mielőtt Jézus visszajön. Nagyon fontos, ezt fel kell ismernetek, hogy most ez nem azt jelenti, hogy vége a világnak, és megszűnik a világ, hanem Jézus visszatérése. Ma Krisztus királyt ünnepeljük, és nem nagyon figyelünk oda, hogy milyen evangéliumot olvasunk ilyenkor. Nem csak a mennybe térés. Ja, bocsánat,
rosszul mondtam, Krisztus király, hanem Krisztus mennybe menetelét ünnepeljük. És azt mondja a Szentírás, hogy ugyanez a Jézus, nem egy másik, ugyanez a Jézus, aki most előttetek, akivel az előbb még halat ettetek, és aki most előttetek, fölment a mennybe. Ő fog ugyanígy visszatérni. Hier steht nicht, wird wiederkommen im Sinne von, dass am Schluss alle gläubig sind und wir uns besser verstehen, oder auch nicht so im Sinne von... Nem úgy fog visszajönni, hogy igen, a világ ugyan megszűnik, de mi majd mind megyünk a mennybe, hanem ugyanez a Jézus, az ő megdicsült emberi testével, Jézus ember, és ott ül az Isten jobbján. Hova lett az emberi teste? Nem maradt a sírban. Ott van az égben, a mennyben, és ugyanez a Jézus ugyanígy fog újra visszatérni. Erről nem nagyon beszélünk, de józan gondolkodok, és olyanok, akik tényleg, olyan személyiségek, tényleg nem túlzásra hajlamosak, mint 16. Benedek pápa Ratzinger azt mondta, hogy Jézus visszatérése a második oszlopa a keresztény hitvallásnak az, hogy feltámadt az igen, de az, hogy vissza is jön, ez szinte már ezoterikus dolognak érezzük. Ez a második oszlop, ami ugyanúgy hozzátartozik a keresztény hitvalláshoz, drámai és magával ragadó képekben beszél róla a Szentírás. Ezek is szimbólumok, de nagyon sok szó szerint értendő arról a korról, ami megelőzi Jézus visszatérését. És néhány kis részt szeretnék elmondani nektek, vagy felidézni, hogy föl fog lépni egy vezető személyiség, az Antikrisztusnak nevezi Pál, és János jelenéseiben szimbolikusan a vadállatként beszél róla. Ahogy cselekszik, az már nem is emberi, hanem vadállati. Hosszú, bonyolult történet van még egy sárkány is. A sárkány tulajdonképpen a sátánt jelenti, és a sátán és illetve a sátán kapcsolat. A 13. fejezete a jelenéseknek a sárkányról. Az egyik feje olyan volt, ja igen, megsemesült, de meggyógyult, és az egész föld leborult a sárkány előtt. Sebe meggyógyult, az egész föld csodálta a vadállatot, leborultak előtte, hogy hatalmat adott a vadállatnak, leborultak a vadállat előtt, és így imádták, ki fogható a vadállathoz, ki tudja vele fölvenni a harcot. Tehát ez a jelenések 13:3-4, ki hasonló hozzá. Ez egy klasszikus zsidó dicsőítő formula. Isten senki nincs hozzád fogható. És itt azt mondja, hogy mielőtt Jézus visszatérne az utolsó időkben, lesz egy sátáni dicsőítő mozgalom. Az emberek leborulnak, minden népből leborulnak a vadállat előtt, és imádni fogják, és azt mondják, ki van hozzád hasonló. És az én elméletem az, hogy ez nem csak annyi lesz, hogy de jónak találjuk ezt, hogy itt van, hanem igenis lesz benne zene, és már most érezzük, hogy hihetetlen sok sátán és romboló erő is van a zenékben, bizonyos zenékben. És a végén, a végidőkben, ezt most fel is írom, ezt a mondatot, am Ende geht, hogy a végidőkben minden csak a dicsőítésről fog szólni. A kérdés csak az, hogy kit fogsz imádni. Dicsőíteni. Mert itt elég semleges, amit olvasunk, azok, akik imádták a vadállatot és leborultak előtte, azok az egyik, és vannak mások, akik nem veszik magukra az állatjelét, a vadállatjelét. Lehet, hogy van közten néhány, középen van néhány semleges, de ez egy alapvető döntés. A végső soron az ember dicsőítésre alkottatott, teremtetett, arra, hogy el legyen bűvölve, magával ragadja valami, hogy odaadja magát, hogy teljesen bedobja magát. De kinek adja oda ezt a totális elragadtatottságot? És végső soron minden a dicsőítésről fog szólni. Hogyha ezt szem előtt tartod, akkor hamar tudatában leszel, vagy
arra ébredsz, hogy nem mindegy, hogy dicsőítesz-e vagy sem. Jó, hát ők ott énekeljenek, én majd előcsögök hátul. Nem, ez a legfontosabb feladatunk. Hogyha ezt fölfogod, akkor hamar levetközöd ezt a kis lazaságot, hogy jó, hát mindegy, valahogy nem. Itt egy csatáról van szó. Harc van azért, hogy kit fogsz imádni. És a végidőkben, mielőtt Jézus visszajön, kihegyeződik, vagy kiéleződik ez a harc. Lesz egy sátáni imádási mozgalom, és lesz a mennyasszony, aki felkészül, és aki dalolva megy Jézus elé, énekelve megy elé. És ha felfogod, hogy, akkor, ha ezt így érted, akkor felfogod, hogy micsoda meghívás, micsoda lehetőség az, hogy Isten dicsőítheted zenéddel, az énekeddel, a szavaiddal. Hihetetlen, fölmérhetetlen csoda ez. Egy kis mellékes megjegyzés. A gonosz, az ördög imádást akar, arra vágyik. Ugye azt mondja Jézusnak a pusztában, amikor kísérti, mindent neked adok, ha leborulva imádsz engem. Végső soron nem az az érdekesnek, hogy ezt vagy azt a bűnt elköveted, de a végén arra szomjazik, hogy imád. És ismered. Nem tud jobban felbosszantani, mint ha azt mondod, hogy én Istent akarom imádni. Ezért a dicsőítés, az imádás a legfontosabb cselekedete a szellemi harcnak. A szellemi harcot nem azzal fogjuk megnyerni, hogy gonosz a sátán is ellenállunk. Nem. A szellemi harcot azzal nyered meg, hogy imádod Jézust. Ez a kiéleződés, ez a nagy ütközés, a két dicsőítő mozgalom ütközése. Két nyíllal is ábrázolom ezt, hogy érzékeltetem, hogy harc van ezért a dicsőítő emberért. Az egyik nyíl sötét, ez a gonoszé. Tehát ez a konfliktus. Nézzük meg utoljára. Ezt a legfurcsább Zsoltárban találod, a 149. Zsoltárban. Furcsa, hogy mi köze a dicsőítésnek, meg az Antikrisztusnak. Egymáshoz. És már a 149. Zsoltárban érzékelhető ez az összeütközés. Ez a konfrontáció. Először is végigolvasom, aztán utána fogom magyarázni. Dicsérjétek az Urat. Mindjárt, de 149. Zsoltár. Énekeltek az Úrnak új éneket, Izrael örüljön a teremtőjének, Sion gyermekei királyuknak. És a végén ezen ajkukon legyen az Isten dicsérete, és két élő kard a kezükben, hogy bosszút álljanak a pogányokon, és megtorolják a népeket, hogy királyokat verjenek láncra, fejedelmeket vasbilincsbe, hogy ítéletet tartsanak fölöttük, ahogy írva van, dicsőség ez minden szentjének. Tehát azt látjuk egyik oldalról, dicsőítsen Izrael, és másik oldal meg harcoljon. Most végigmegyünk rajta versenként, tehát a 149. Zsoltár. Először is énekeljetek új éneket az Úrnak. Nem mindig a régieket, ugyanazt, hanem valami frisset, valami újat. Barátaim, nem szégyellem azt mondani, hogy igen, szabad, lehet, és kell. Egy 21. századi dicsőítő mozgalomnak másképp kinézni, mint egy 17. századinak. Ezzel nem értékeljük le a 17. századokat, de az, hogy énekeltek új éneket, ez az egyház történelem minden fejezetében igaz. Zengjen a szentek dicsőség, vagy zengjen a szentek közösségében
dicséret. Gyönyörű Bach, énekeljétek, de keressétek a módszereket, hogy hogyan tudunk közösen, sok ember együtt, fiatalok, a mi generációnk dicsőíteni. Izrael örvendezen teremtőjének, Sion gyermekei királyoknak, újongjanak. Tehát ez egy örömteli dicsőítés. Nem az, hogy belegondolunk, hogy halandók vagyunk, hanem öröm, újongás. Dicsérjétek nevét körtánccal, játszatok előtte dobon és hárfán, tehát tánc és hangszerek teljes örömben. Tovább, mert az Úr kedvét leli népében. Győzelemmel koszorúzza megalázottakat. Tehát ez nem egy kötelességből fakadó dicsőítés, mert különben Isten megsértődik, hanem ez abból a friss kinyilatkoztatásból táplálkozik, hogy Isten tetszését leli bennem. Ez annyira fontos. Ez egy olyan kinyilatkoztatás, amit Dávid biztosan tudott, és újra meg újra kifejezi a zsoltáraiban. Igen, Uram, jöhetek eléd, és a te arcod színed előtt öröm uralkodik, és nagy irgalmadból eléd léphetek, pedig ő aztán minden bűnt elkövetett, amit lehetett. Ugye tudjuk, hogy milyen bűnöket követett el, mondhatjuk, hogy mind a 10 parancsolat ellen vétett. De gyengessége ellenére mégiscsak örömét leltett Dávidban, kedvét leltett Dávidban. Ez is olyan kedves, hogy azt mondja, akik hülyek, vigadjanak a dicsőségükben, újongjanak nyugvó helyükön. Tehát van olyan nyugvás az Úrban, kipihened magad az Úrban, ami egyben harc. Tehát nem minden csak az arcod verejtékével, hanem elbújni az Úrnál, az ő biztonságában, gyönyörködni az Úrban. Ez az ördög felől nézve megsemmisítő csapásnak mutatkozhat. Te ott vagy az Úrnál, és a sátán kapja a találatokat. A mennyei szempontból óriási harcoltál meg. Ajkukon legyen az Isten dicsérete, és kétélű kard a kezükben. Ez nem azt jelenti, hogy szent háborúba vonuljak, ne értsük félre. Nem arról van szó, hogy emberek ellen menjünk. Az egész Ószövetség nem egy ilyen biztatás a gyilkolásra. A mi dicsőítésünk és Isten ítéletének bekövetkezése. Ugye a kétélű kard ein zweischneidiges Schwert in der Hand, die Nationen, egy kicsit nem értem a feladatot. Tehát utána azt írja, hogy bosszút álljanak a pogányokon, királyokat verjenek láncra, fejedelmeket vasbilincsbe. Tehát mi dicsőítünk, mi újongunk Isten előtt, de ez annak az eredménye, azt eredményezi, hogy Isten igazságot szolgáltat. Isten feloldja a jogtalan láncokat, ami Szudánban, Szomáliában, Nigériában történik azért, mert valaki hívő. Ez nem csak arról szól a dicsőítés, hogy jaj, de jó veled Jézus, hanem beállok Isten akaratába, és ez meggyorsítja azt, hogy Isten akarata megvalósul, Isten ítélete győzzön. Tehát szerintem ez a Zsoltár erről az idők végezetén bekövetkező kiéleződő harcról szól, a dicsőítés körüli harcról. A sátáni dicsőítésről és a mennyasszonyról, aki Isten előtt áll, és őt dicsőíti, és az ő dicsőítésük, ez a tömél, amit fölvisznek az Úr trónusa elé, ez meggyorsítja azt, hogy Jézus visszatérhessen, hogy Isten ítélete megvalósuljon. Tehát a dicsőítés egy harc, és ezt Dávid már ebben a Zsoltárban elővette,
hogy az Isten a dicsőítésben lakozik, és igenis dinamikus, természetesen dinamikus összefüggés van a földi dicsőítés feldúzadás vagy növekedése és ébredés, és Jézus második visszatérése között. Vagy másik eljövetele között. Népének dicsőítésében trónol. Olyan időt élünk, amelyben több a zene, mint valaha. Több tele van dicsőítéssel, jobban, mint valaha. Nyugaton több hangszeren tanulnak a gyerekek játszani, mint valaha. 100 éve kizongorázhatod, vagy gitározhatod. Most egyre többen, és mélységesen hiszem, hogy az Úr egy isteni ellenmozgalmat hoz létre a gonosznak az igyekezete ellen. Ez egy dicsőítő, éneklő mennyasszony. Nem véletlen, hogy a 20. században a karizmatikus megújulás és a pünkösdi gyülekezetek átérték ezt a hatalmas áttörést, ezernyi új dal. Nem véletlen, hogy létrejönnek az imádságházai a földön mindenfelé. Nagyon-nagyon jelentőségteljes és fontos. Nagyon örülök, hogy a történelmnek ebben az órájában élhetek, és arra hívlak, hogy legyél te is dicsőítő, az egy óriási méltóság. Ha már tudsz hangszeren játszani, állj be azzal is, és ismerd föl ennek az óriási jelentőségét és a fontosságát. Énekelj az Úrnak. Most pedig imádkozzunk. Amen.